Sziasztok, én Szentendre vagyok, és egy újabb Airsoft videóval jelentkezem, mégpedig megint csak egy nyílt napi játékról készült összeállítással, ami azt hiszem a harmadik talán, így sorozatban, és megint csak a Szentendre Izbég laktanyán volt egy ilyen vasárnapi nyílt nap, amin én részt vettem, és ebből készítettem nektek most egy összeállítást, mégpedig hát különböző pályákon igaziból. Azt majd láthatjátok, ez nem egy pálya, amin játszani fogok, hanem 2-3 talán. És a fegyver szokásosan a Szimától a CM008-as M4, amely egyébként már tuningolt, szóval nem gyári, és megint 2 kamerás lesz a videó. Úgyhogy igazából nem is húzom tovább a szót. Jó szórakozás hozzá, és valószínűleg majd így jelentkezem. Ó, itt van egyből, baszod. Jó, megvan. Itt szembe egy. Megvan a 3-as kábeldobok mögött. Megvan. Aha. Halottak vannak balra. Jézus, keci! Dobd el! Bal sarok.
Itt!